Zene a házban. Zenei utazások Marosi Viktorral térben és időben. Zene a házban, ahol a zene mindenkié. 2 héttel ezelőtt már volt szó a Listen zenei utazás világ körül című új időszaki kiállításáról a Magyar Zene Házának. Ez most nyílt meg, és akivel beszélgetek, az Garry Bassin, amerikai filmrendező, aki a Listen sorozatot létrehozta. Most angolra fogunk váltani. So my guest is Garry Bassin. Thank you very much for being here. Thank you for having me. Please tell me about your film directing roots and how did you end up to make this production? So I have a very unusual story because I started film directing in Japan in the late 80s. So 1987, 88, something like that. God, it was a long time ago. But I was the first foreign director in Japan. Japanese-speaking foreign director. And I did commercials in the beginning. I did music videos and commercials. And for 25, 30 years, that's what I was doing. I was traveling around because I spoke English and Japanese. When did you learn Japanese? When I went over there in the late... When you were in there? Yeah. And so, I wasn't very good at doing the studio shoots because in Japan it's not always so much fun to do the studio shoots, but I was always getting the location jobs. Because I could speak English, I could work with a local crew. So I would take just a couple of Japanese and we would come to a different country and we would shoot. So for years doing commercials, I'd be in Europe or I'd be in Australia or I'd be in the United States or wherever shooting. And so I became known as this, the guy that can travel. Yeah. The guy that can travel and is also bilingual. That's a sticky label, isn't it? But it's great. It's great because I like to travel, And in 2010, I did a commercial with a Japanese actress by the name of Tomoko Yamaguchi, who's quite famous. And we were filming in Hawaii. And during the breaks, when the camera's setting up and those kinds of things, she seemed very intelligent and kind of unusual. And I said to her, I've got some ideas for other things than just these commercials. When we go back to Tokyo, would you be interested in talking about it? And she said, yeah, absolutely. I'd love to do something interesting. So when we got back to Tokyo and we finished the commercial and everything else, we sat down and we started talking ideas about what we would like to do. It was a really interesting book we had. I know we had it in the United States, but I don't think you had it here. But it was a series of communication between a man and a woman, and it was postcards and letters and those kinds of things, but each page of the book was an actual postcard, or it was an actual envelope with a letter inside. So it wasn't just pictures of the envelope or the postcard, but it was the actual thing. So you could actually follow them. They were in 2 different places, the man and the woman, and they were sending letters to each other, or postcards or whatever. These are the things we never want to be figured out turned out, right? Right. When we die. Right. But you could actually touch them. And I thought it was a really, really interesting book because it wasn't just photographs, it was the actual things. And so I brought that to Tomoko and I said, listen, let's, what do you think about doing some kind of a program, around this? And we came up with this idea and we brought it to, at that point, any Japanese network wanted to work with her. So there was a bidding war at that point. But we went on a project for 3 years. It was called Letters, The Story of a Woman's Journey. And it was about a woman, her, who gets a mysterious postcard from Istanbul. And she decides to go and visit the friend in Istanbul. But when she gets there, the girlfriend's not there. There's just a note saying, have a good time. I had to leave for whatever reason. And that's how the story starts. And she begins this journey. She goes from Istanbul, travels around Turkey, and then comes into Europe, and then Ireland and United States, and then Chile, and we finished in Hawaii. And that was a 3-year project that we did. And through how many countries? 6. 6 countries. Yeah. And so we did that, and that was a lot of fun. And it was kind of like the prelude to Letter, to listen, to this thing, because it was a lot of musicians and artists, and
And it was basically through her eyes what she was seeing, but it was a real kind of cultural thing. And we worked with a lot of really interesting musicians and artists in these 6 different countries. Anyway, so we went back to Japan and went back to normal work. She was doing films and commercials, and I was doing my commercials and whatever. And then we did a few things together during that period. We did a couple of documentaries and some commercials, whatever. But we were both kind of bored, it just like it wasn't that interesting. And at one point, 8 years later, we said, listen, we really need to, team up again and come up with another idea for something. And so that was Listen. Why did you get the title Listen? So right now, television is always kind of screaming at you, and social media is just kind of screaming at you all the time. And we wanted to do something that was like a break from all of that. Listening to you. Yeah, well, not only is listening so important, but just to take a moment to experience another place or another culture, to get out of this loop of just media, impact all the time. And so the idea came that what was the most basic thing that all humans share, and that's music. It's sound, basically. And so if we were going to travel around the world looking for music and sound and these kinds of things, then what do you need to do? You need to listen. And so that's how it came to be. It was called the Listen Project, originally. And in Japan it's called just Listen with a period. And then here as well, it's Listen. So yeah, we spent about a year trying to think of what is universal to anyone. And we came up with sound and music and there's some poetry in there, there's some dance, whatever, but it's all has to do with, and it's not just listening to music. I mean, there's one poster that we have of in Iceland of the horses running on the beach, and it just says "listen" on top of that. And it's not just music; it's the wind and the ocean waves and the horses running, and all of that is all sound that affects you. Yeah. And so it wasn't just about bands, looking for music, looking for, who's selling CDs right now. Right. It was nothing like that at all. It was experiencing the planet in as easily understood way as possible. What do you think? Is there any universal understanding of the Listen project? Yeah, I think when I started to think about how to shoot this, I wanted to make sure that it would never get old. So it wouldn't look dated. 5 years later, it wouldn't look like it was 5 years ago or 10 years ago. I wanted us to shoot this so that it would always look like it was shot yesterday. And I think we did a pretty good job. I don't think any of the footage looks, 5 years old or 10 years old or whatever. But what was really interesting, I think, that we found out a little bit later, was that I can play you music from a country that you don't know or don't understand the language, and you will feel the same thing that they felt performing it. Their intention, let's say it's a sad song. If the intention is to make a sad song, even if you don't understand the language, you'll feel sad. And it's very basic, universal. It's why Beethoven or the Beatles, everybody feels the same. It just hits certain parts of your body or of your soul or something, and there's just a reaction. And so I think we found over the 10 years that there are universal emotions. Right. Universal emotions, and all of us are trying somehow to express those emotions. That every country, every person tries in their own way. Either it's speaking or
singing or dancing or chanting, or they're all trying somehow to express their emotions. Maybe musicians are a little bit closer to being able to do that than maybe an accountant in an office someplace. But I think we all try very hard to express ourselves, and that's why it doesn't matter what country or language, you feel. Right. You can feel it. When you go through the exhibit, you'll see what I mean. I mean, you just feel it. Just walking into these different rooms, you know exactly what's going on. Right. What did you learn from this project? And also, what was your intention to express by yourself to the world? Yeah. I thought in the beginning that music would be universal. That's what I thought in the beginning. But I didn't realize how universal or how important it is. And how the films affect people that watch them. I've had little, 8-year-olds look at the films and then 3 years later, 4 years later, start studying about this country that they didn't know about. And it somehow gets into their little brains, and it just kind of stays there for a few years. And then all of a sudden, they're doing their college, their university thesis on this country that they saw the first time, whatever. So we've had a lot of really interesting experiences with people that we tried really hard not to give you too much information. That was a really important thing, that we didn't stand there with a microphone, like explaining everything. It was just like immersion, right? You watch it, you feel it, and then you go home. And then, and if you need more information, you can go online or whatever. I think it's really interesting to see the reactions of people all over the world. I've shown the film, we have a film as well, but I've shown that in a number of different countries at film festivals, and sometimes people are crying at the end of the film. I mean, I didn't expect that people would be that emotionally affected. So what did I learn? What did I learn? I learned that I think I learned that sound, the small bit of frequency that we can hear is very, very important. And we can't hear certain things, right? It's beyond the scope of our ears. But the human race is trying very hard, I'm sure, just like the plants and animals are trying really hard to communicate within their own frequencies. That whether it's language or music or whatever, we're trying very hard to communicate. Yeah. And that is the basis for everything. And if you listen, you can hear it. Yeah. Do you think we need to relearn listening? Yeah, I think so. When I graduated university, I was a social worker. I became a social worker first. So I became a social worker, and the whole idea about a social worker was that you could talk to people and make them feel better and convince them of things. And it was all based around, making people feel better with words. And then after a few years of that, I left the United States and I went on a trip by myself around the world, and English didn't work anymore. There's no more English, right? So no more English meant that all that training of, listening to what people say, but then you fix them with words, didn't work anymore. And I would, I was traveling in all these countries that didn't have any idea of what they were saying. And it's not just listening, it's watching, body language. It's watching the way people interact with each other, the way they cross the street, the way they drive. I mean, just lots of different things. And you start to pick up, you get like a little antenna that comes out of your head, and you can, even if you don't understand what they're saying, the words, you can understand what's going on. And you can get a feel of, okay, this country or these people or this area or this neighborhood is like this. You become a baby again. Yeah. And yeah, so you said that. So that was going to be what I was going to say, that ultimately what you have to do is you have to, you can always come back to yourself. You're always, for me, I was, I'm who I am, but I don't need to put that out all the time.
And so for me, learning languages or also just traveling or whatever is almost like trying to be a baby again, in that you try to just turn yourself off, turn your ego, turn the whole thing off, and just experience whatever is out there. And then once you experience it and you feel it, then you can, if you want to say something, you can talk or whatever. But I'm usually, when I'm traveling, I'm very quiet and I just keep watching the whole time, And I mean, even for this job, we didn't know these people. I mean, you have to understand that it's just Tomoko and I that put this whole thing together. There's no production crew or anything like that, right? There's only 5 of us, all together working. So it's Tomoko and I who decide on a country. We go there, the 2 of us, for 2 weeks, 3 weeks, and go all over and try it and listen to music and meet people and eat the food and try to figure out what that culture is. And then we come up with a plan. Then we look for the artists. And then after we look for the artists and everything's set, then we go home. I start to plan it out, and then we bring in the crew. So we started from zero in every country. We didn't know. Right. We didn't know anything. So we started the entire project here in Budapest 15 years ago. Almost exactly 15 years ago. And the interesting thing was, we wanted to start where Central Asia and Europe met. And so we came to Budapest, and I was looking for a director of photography, a cinematographer. And I was thinking, we're going to shoot in Hungary. Maybe I can find a Hungarian guy. And I kept looking and looking and looking, and I didn't see anything I liked. And then I finally found a show reel that I really liked. Mm-hmm. And I called this guy, and I said, hello, do you speak English? And it turned out to be Attila, who was born in the United States. And he's amazing as a cinematographer. And he introduced me to Mac Ruth, who did sound for the beginning. Mac is American. And also to Peter Rakosi. And Peter has been our still photographer the entire time as well. So all the pictures that you see in the exhibit and all the movies that you see in the exhibit are shot by Attila and Peter. And it was those 3 guys. And then when Mac was busy with other things, we brought in another guy named Andreas from Berlin. It's just 3 of them and Tomoko and I. So it's 5 people traveling all over the world together. And then we would hire local crews and put things together. Right. But it was a very, very small team. And all the photography and all the movies you see are shot by Hungarians. Okay, thank you very much, Garry, for sharing all these things with us, and thank you for popping by. Thank you. Garry Bassinnel beszélgettem, a Listen Zenei utazás a világ körül című kiállítás megalkotójával, filmrendezővel. Folytatódik pár perc múlva a Zene a Házban rovat. Zene a Házban. Zenei utazások Marosi Viktorral térben és időben. Zene a Házban, ahol a zene mindenkié. A témánk továbbra is a Listen Zenei utazás a világ körül című kiállítás. Az előbb ugye Garry Bassinnel magáról a filmről beszélgettünk, ami ezen a kiállításon látható. Most pedig egy picit belemegyünk abba, hogy milyen képek, milyen további élmények várják még a látogatót. Úgyhogy aki itt van velem, Horn Márton, a Magyar Zene Háza intézmény igazgatója. Hello, Marci! Hello! Mindenkit üdvözlök! Hogy mint vagy? Igen, építjük a kiállítást, úgyhogy most el voltunk foglalva az elmúlt időben. Meg hát azért tavaly most számoltam össze, hogy 1036 programot bonyolítottunk a Zene Házába, úgyhogy sose unatkozunk. Múlt héten megnyitottuk a DJ Palotai emlékkiállítást is, úgyhogy elég sűrű ez az időszak. Az meddig lesz? Az körülbelül a hó végéig, tehát ennek a hónapnak a végéig, illetve kiegészül, maga a kiállítás is kiegészül programokkal folyamatosan, úgyhogy ilyen szempontból kicsit tovább is tart, mint a hó vége. Érdemes megnézni, nagyon sok kapcsolódó programot találtunk ki. Illetve hát itt talán a legizgalmasabb, hogy a Kiégő Izó készített
Palotai Zsolti emlékére egy nagy vetítést, egy félórás vetítést, ami a Dómba fut folyamatosan minden nap, tehát érdemes ezt is megnézni, illetve a Tilos Rádió, ha szabad a konkurenciát itt megemlíteni. Nem gondolom, hogy konkurencia. De hogy a Tilos Rádióval közös ez a kiállítás, és a kiégő izókkal közös, tehát ők nagyon sokat dolgoztak ezen, hogy létrejöjjön, és hát a család is nagyon sok emléket gyűjtött össze, sőt, nagyon sok rajongó küldött képeket, emlékeket, úgyhogy ezeket mutatjuk be ezen a kiállításon. Van ez az új nagy durranás, a Listen kiállítás, amit óvatatlanul hasonlítok egy picit tavalyi divák és ikonok kiállításhoz. Egyet visszalépek, mert ugye van egy viszonylag, vagy azt gondolom, és remélem tudatos programképzésünk Zene Házában, és elindultunk ugye egy nagy saját kiállítással, ez a pop történeti kiállítás volt, ami tavaly zárult, és aztán az által is említett diva kiállítással folytattuk, ami viszont egy befogadott kiállítás volt. És most megint egy kicsit ilyen ciklikusan haladunk, most megint egy saját kiállítással jelentkezünk, de ennek a gondolata úgy jött létre, hogy készülünk mindeközben már a következő 2 nagy kiállításra, tehát hogy értsék a hallgatók, igazából jó pár évvel előre kell gondolkodni egy ilyen kiállítás szervezési folyamatba, mert egy ilyen kiállításnak alsó hangon 1 év az elkészítése, de akkor még egy nagyon szerencsés helyzetben vagyunk, és ilyen szempontból itt egy szűkebb időszakunk volt előállítani vagy létrehozni ezt a kiállítást, úgyhogy így jött az apropó, hogy lehet-e vajon filmből, vagy filmekből készíteni kiállítást, és ez úgy jött, hogy én ennek a filmsorozatnak magyar az operatőre, Csobot Attila, akit én nagyon régóta ismerek, és amikor ezt forgatták, ugye ezt 2010 és 2020 között forgatták ezt a filmsorozatot, ez egész konkrétan 36 különböző országban forgott, és ha jól emlékszem, ebből 31 filmet választottunk most mi ki, amiből készült a kiállítás. És igazából én ezekből láttam már így még annak idején egy jelenetet, epizódot, meg hallottam 1-2 mesét, meg történetet, amit az Attila mesélt, de el is felejtettem, tehát ez régen volt, és aztán valahogy belebotlottam megint teljesen tőle függetlenül a filmekbe, és arra gondoltunk, hogy de jól lenne ezeket a filmeket kapcsolni a koncertprogramunkhoz, mert hogy annyira adja magát, annyiszor van olyan koncertünk, ahol izgalmas lenne megnézni előtte vagy utána egy filmet, beszélgetni erről, és aztán jött az ötlet, hogy hát mi lenne, ha megpróbálnánk ebből egy nagy kiállítást készíteni, mert hogy ez valójában 10 év és egy 10 éves hatalmas utazás a világ minden táján. Tehát, hogyha Garry biztos mesélt ezekről, de hát valójában elindulunk, nem tudom, nem akarom sorban mondani, mert annyi helyen jár a kiállítás, de mondjuk Nepáltól, és aztán végig haladunk, és Európában rengeteg országra eljutunk. Érdekes mondani, hogy Magyarországon indult egyébként a forgatás, ez volt az első Igen, azt említette. Epizód. És aztán eljutunk Dél-Amerikába, Észak-Amerikába, tehát tényleg a Föld olyan pontjain járunk, és nagyon kis csapattal forgattak, tehát elég intim és közeli viszonyt alakítottak ki a művészekkel, hogy nagyon belsőséges filmsorozat lett ez. És hát a címe is egyébként, hogy mit akar mondani, azt szerintem jól elmondja, a kiállítás címe is a Listen lett, mert ez a Listen projekt néven futott ez a filmsorozat, és egyébként Japánban láthatták csak az emberek, mert ott vetítették kizárólag, ez eredetileg egy tévésorozatnak készült, dokumentumfilmsorozatnak, és a Covid egy kicsit elsodorta, tehát 20-ba be kellett, hogy fejezzék, úgyhogy sajnos Afrika kimaradt, vannak utalások rá, mert oda utaztak volna 2020-tól, de valójában ez a gondolat a hallgatás, ami ugye angolul a listen, az hallgatást és figyelmet is jelent egyszerre, és ezt szerettük volna egy kicsit erősíteni, hogy aki ide belép, és így is kezdődik a kiállítás, hogy megérkezünk a Föld nevű bolygóra, és egy kicsit így azt érezhetjük, hogy hát valójában zene, az a jelen tudásunk szerint az csak a Földön létezik, mert hogy légkör kell hozzá, a hanghoz. Rezgés kell, és a rezgés a levegő szükséges,
és innen indulunk el, hogy ez egyfajta hallgatás, és egyfajta párbeszéd is. És valójában ez nem egy tudományos kiállítás, tehát az fontos elmondani, hogy nem mondhatjuk azt, hogy mindent és minden részletében meg tud mutatni egy ilyen téma, de pont ez egy kicsit a Zene Házának a üzenete is, vagy a gondolata is, hogy próbálunk a széles közönség felé nyitni, és megmutatni olyan dolgokat, amit az ember megért, és átél, és élménnyel teli, és izgalmas, és azt hiszem, hogy sikerült a kiállításnál ezt összehozni, mert hogy valójában bepillantást nyerünk ezen a nagy utazáson különböző zenéknek a kultúrájába, vagy különböző kultúráknak a zenéibe pontosabban, de nem csak a zenéibe, hanem igazából egyéb dolgokban is, mert a zenén keresztül nagyon sok minden történik, azt mindig elfelejtjük, hogy hát mennyi mindenhez kapcsolódik a zene, a születéshez, az ünnepekhez, a halálhoz, a szerelemhez, és ezek mennyire szépen jelen vannak egyébként, ahogy az ember végignézi ezeket a kis filmeket, és mennyi hasonlóságot talál. Tehát, hogy hányszor érzi azt az ember, hogy hát ez másképpen, mondjuk amikor egy grúz buliba csöppenünk, vagy egy ünnepségbe, ahol nagy evés-ivás van, és hallhatjuk ezeket a grúz énekeket, akkor azért úgy érezzük a kapcsolódást a magyar hasonló, és mondjuk mert ugye a magyar résznél magyar zenészekkel forgattok, és például Parnagrasztal forgattak Passzabon, azért érzünk valami kapcsolatot a kettő között, vagy fellelünk. Mi ezt nem akarjuk elemezni, meg megmutatni, ilyen értelemben nem tudományos ez a kiállítás, hanem csak azt akarjuk, hogy éljék át, nézzék meg, hallgassák meg. És igazából az volt a rendezési elve ennek a kiállításnak, és hangsúlyozom, hogy azért ez egy kísérlet, mert hogy igazából filmeket nézzünk a kiállításban, persze nem csak, tehát rengeteg installációval egészítettük ki a tartalmat, de azért alapvetően az volt a gondolat, hogy ezekből a filmekből egy-egy jelenetet, egy-egy hangsúlyos, fontos hangulatot mutatunk meg, ahol alapvetően zenén és a környezeten keresztül így kicsit elmélyülhetünk abban, hogy például Litvániában a mitológia és a zene kapcsolat az mennyire izgalmas, és hogy ez hogyan jelenhet meg ott abban a térben és abban a tájban, vagy ülhetünk a Belizben, Közép-Amerikában egy öreg, egy idős zenésszel, aki egy szál hangszerével, adott esetben a hangjával énekel a tengerparton, és tényleg érezzük azt, hogy ez egy 80-valahány éves bácsi, aki egyébként megalapítója a Garifuna ez a helyi zene, ami egyébként Afrikából került Közép-Amerikába, és ennek az egyik ilyen alapítója, és ott énekel, és átérezhetjük, hogy a személyesség, és a magány, és az éneklés, és a zene hogyan kapcsolódik egyébként azzal, ami körülveszi a tenger morajlásával, és azzal a hangulattal. Tehát sorolhatnám rengeteg ilyen izgalmas, majd lehet, hogy mondok még egy párat, de hogy alapvetően ez volt a gondolat, hogy végig tudjunk menni ezen a zenei utazáson a különböző tradíciók és kultúrák között, és lássunk egy nagy képet, amiben leginkább az körvonalazódik, hogy mennyire sokszínű a zenei kultúra a világban, mennyi minden hasonló ebben, de mégis mennyire különböző egy csomó mindenben, de összességében a zene egy egyetemes nyelv, tehát nincs olyan helye a Földnek, ahol ne lenne zene. Érdekes, amiket mondasz, többször ugye az utazás szó, az felmerül itt, és ugye zenei utazás a világ körül, ez a címe is, és azért kicsit eszkuzálta magát a Garry Bassin, hogy hát itt olyan sokszor utalunk az utazásra, hogy igazából ez nem egy road movie. Tehát, hogy itt mi magyarok mondjuk azt egy csomó mindenre, hogy utazás. Tudod, hogy így utazás a koponyám körül, meg kulturális utazás. Tehát, hogy itt nem egy road movie-ra kell gondolni, hogy ennyi kultúrát egy út kapcsán ismerünk meg, hanem ezek szervesen valahogy kapcsolódnak egymáshoz ezek a kultúrák, de nem az utazás kapcsolja őket össze. Igazából a Garryék, és így bizonyos mi kapcsoljuk ezt össze. Az a logikája magának a kiállításnak, hogy egy-egy térben a hangulatokat mutatunk, tehát igazából a zenét mutatjuk meg,
hogy valakik vagy valaki zenél, de ezt mindenhol kiegészítjük egy olyan plusz tartalommal, ahol egy kicsit el lehet mélyülni abba, hogy miről is szól az adott zenei kultúra. Tehát ott valaki, vagy az a zenész, vagy valaki abból a kultúrából mesél erről, hogy mit kell értsünk, mondjuk amikor Cadizban vagyunk, és együtt ünneplünk. A Cadizban van egy hatalmas karnevál, ahol amatőrök lépnek föl alapvetően, de egész évben egy verseny, és egész évben készülnek rá, elképesztő ruhákkal és arcfestésekkel, és ott például megismerjük ezeket a karaktereket is egy kicsit, hogy kik ők, mik ők, autószerelő, adott esetben, vagy mondjuk banktisztviselő, aki egyébként egész évben ezt kvázi egy hobbiként űzi a zenét, és aztán ott ők egy nagy karnevára készülve előadják azt, amiről nekik szól ez a kultúra, és megmutatjuk, hogy mennyire része ott annak a városnak a kultúrájának az ünnep és a fesztivál, és aztán láthatjuk, hogy ugyanez az ünnep, ugyanez a gondolat, az hogy jelenik meg mondjuk az említett Párnograszt buliaiban, a Passabon a falu végen, vagy utána elutazhatunk Indiába, ahol meg látjuk, hogy egy teljesen másfajta módon, egy teljesen másfajta zenei világban hogyan ünneplik azt, hogy és ott hogy jelenik meg mondjuk a zene, tehát mennyire más a ritmus vagy az ütem az indiai zenei kultúrában. Tehát ez egy igazából mi magunk élhetjük át ezt, és valójában olyan érzésünk van, mintha egy picit, én abban hiszek, hogy mintha egy kicsit ott lennénk, és 2 óra alatt körbeutazhatunk a különböző zenei kultúrákon. Érdekes ez a felvetés, amit a kiállítás leírásában lehet olvasni, hogy mit helyeznél el egy időkapszulában, amit majd 1000 év múlva nyitnak ki az itt élők, és eszembe jut, hogy ma milyen kérdéseket teszünk föl egymásnak. Valójában azt sem tudjuk sokszor, hogy múlt héten mit csináltunk, vagy hogy mi a tervünk 2 hét múlva, hogyan tervezünk, és hogy egy picit, hogyha ez visszahoz bennünket legalább abba a tervezhetőségbe, hogy milyen nyomot akarunk itt hagyni, vagy mit akarunk tenni az utánunk jövőkért, ha csak ezt az 1-2 kérdést fölteszi ez a kiállítás, akkor talán már megérte. Hát meg a párbeszédet, én azt gondolom, hogy meg az időkapszula gondolata az igazából egy lenyomat. Tehát nem tudom, hogy a Garry elmesélte, de az egész egy nagyon izgalmas történet, mert 1977-ben fellőtték a Voyager 1-et meg a 2-t, az a NASA-nak egy ilyen nagyon izgalmas űrprojektje volt, és hát az már, hol van az már, és ezek a Voyager 1 meg a 2, amik egyébként még mindig utaznak, még mindig mennek a világűrbe, már kiléptek a naprendszerből egyébként. És az volt alapvetően a gondolat ennek a 2 űrszondának, hogy a naprendszer bolygóit tanulmányozza és képeket küldjön, de párhuzamosan feltettek erre egy úgynevezett Golden Records-ot, ami egy aranylemezt, amire, ha jól emlékszem, 52 dal került, és több mint 100 különböző nyelven van üzenet rajta, magyarul is egyébként. Esetleg találkozik valamilyen civilizációval, és le tudják játszani. Ez volt a gondolat, de hogy annyira kitalálták, hogy a lemezre még egy ilyen kis grafika is került belevésve, hogy hogyan kell lejátszani az adott lemez. Igen, ez az emberi aggyal mérve. Hát aztán ki tudja, hogy érted, abban a másik civilizációban ez a grafika mit fog jelenteni. Hát ez bizonyos szempontból egy játék, bizonyos szempontból meg egy ilyen izgalmas gondolat, hogy mit küldenénk. És innen indult a kiállítás alapgondolata is, tehát Garry részéről ez volt az első, hogy ő gyerekkorában lőtték föl ezt, amikor ő kisgyerek volt, és akkor ezt elgondolkodott ő maga is, hogy ő mit tenne, milyen dalokat tenne egyébként erre a lemezre, és ezt kérdezi meg igazából az egész 31 ország több mint 100 zenészétől, megkérdezi egy ponton, mindig, hogy egyébként ők mit tennének egy ilyen időkapszulába. És nagyon érdekes, hogy milyeneket válaszolnak, ez is benne van a kiállításban. Kedves hallgatók, hozzátok csak annyi a kérdésem, hogy ti mit küldenétek el a világűrbe, hogy majd egy másik civilizáció megtalálja, milyen zenét, mi az az egy mondat, amit elküldenétek egy másik civilizációnak. Na,
Szerintem ezt így. Hogyha megírjátok nekünk 0636 98 0 98 0, azt nagyon megköszi, aztán majd mazsolázom közülük, ha írtok. Na minden esetre köszönöm, Marci, hogy itt voltál ma. Listen, zenei utazás a világ körül, erről beszélgettünk a mai műsorban. Először Garry Bassinnel, utána pedig Horn Mártonnal, a Magyar Zene Háza intézményvezetőjével. Köszi, Marci, és akkor ez augusztus 31-éig. Így van, és múlt héten március 11-én nyitottunk, úgyhogy most még egy pár hónapig lehet jönni, de sok emberre számítunk, úgyhogy érdemes előre menni a jegyeket. Hallottátok? Na jó van, köszönöm szépen a beszélgetést. Én is nagyon szépen köszönöm. Nektek pedig a figyelmet. Legyen szép estétek, vigyázzatok egymásra, meg magatokra. Találkozunk holnap, a Czoller Andi nevében is elbúcsúzom. Szervusztok! Zene a házban. Zenei utazások Marosi Viktorral térben és időben. Zene a házban, ahol a zene mindenkié.